Nézzünk példát, hogy milyen kérdésekre kaphatsz választ a pitagóraszi numerológia segítségével. Miért van az, hogy az egyik férfi egy konyhatündér, a másik még egy rántottát is nehezen készít el a konyhában? Miért van az, hogy az egyik férfinek könyörögni kell azért, hogy egy kép felkerüljön a falra, a másik meg állandóan tevékenykedik otthon? Miért van az, hogy az egyik férfi szívesebben tölti otthon a hétvégét, a másik meg állandóan úton van a feleségével? Miért van az, hogy az egyik gyerek odaül és hallgatózik, miközben a felnőttek beszélgetnek, a másikat meg ki se lehet hozni a szobából? Miért van az, hogy az egyik gyerek olyan kérdéseket tesz fel állandóan, amikre még te sem tudod a választ, a másikról meg azt se tudod, hogy merre jár? Miért van az, hogy az egyik nagymama alig várja már, hogy megkaphassa hétvégére az unokákat, egy másik nagymamának még az is nehezére esik, hogy egy órát vigyázzon a gyerekekre? Ha ilyen és ehhez hasonló dilemmás kérdéseid vannak, akkor gyere, keressük meg a te válaszaidat a számaidban, várlak szeretettel!